Na jó. Elszállt egy angyal, elélem a szárnyait. Ne félj pillangó, teljesítem vágyaid. Minden mosolya, nekem csak egy álom, hogy fogja a kezem, ezt alig várom. Minden nap látom, mégis boldog, elfújt a szél és jöttek a gondok, a nézése felemészt. Minden percet a szívembe a lelke rakod nekem rendet, ha nem lehet az enyém, kérlek ne vedd el, magány állj, és egy percre engedj el. Borult az ég, ahogy esőben ázok, nem fázok, nézlek és csak te rád várok. Sokat csalódtam, elég volt, nem fogok, pont a mondaton. Mindent eldobok, a kezed, az ajkad, a szemed, a szíved, büszke lehetsz rám, mert ez csak a tied. Nekem csak te, mellette a szíved, fogadd el az enyém, örökre a tied. Hiányzol, ha nem vagy, hiányzol akkor is, hiányzol innen, és egy dalból is.